1992-ben egy fiatalember a következő szavakkal lépett be a pécsi kosaras lányok edzésére. Úgy érzem magam, mintha a vajdaság természeti kincse lennék. Egy biztos, hogy Pécsett 3 év után csoda történt. Ez a Lauber Dezső sportcsarnok. Megyünk be. Az akkori Jugoszláviában elfogyott a levegő körülöttem. Kellett egy új arc, és akkor én jókor érkeztem. Hoztam egy nagy szívet, egy hideg fejet, 4 koffert és rengeteg energiát. Amikor a csúcson voltunk, akkor 4,5 órákat edzettünk. Igen, én talán nagyon szigorú voltam, de egy biztos volt bennem egy óriási szenvedély és egy óriási győzni akarás. Rádgében László, rajta az összes motoriporter. Én nekem a csarnok a barátom. Nagy meccsek előtt mindig elmentem autóval előtte. Kellett, hittem, szerettem a parkettát, imádtuk, ez szerintem még ugyanaz a parketta. Szerettem a palánkokat, szerettem a... Egy dolgot sajnálok, hogy nem vittem el a székemet. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Így van. Látod, hogy tudom, 25. Tehát 11 kupa arany, 11 bajnoki arany és 3 Final Four. Ez a 25 zászló. Ja, jó érzés bejönni. Az volt ott a kispad. Őrült. Félőrült. Megörülnék, egy olyan edzőm lenne, aki csak ott ül bambán magába, borulva és a jajgat, mert mit tudom, 2 ponttal vezet az ellenfél. Horváth Judit volt itt a kulcsfigura, őt a csapatkapitány, 2 kézzel dobott. Horváth Juci megy, betör, tempózik, fönn a labda! Ez a soha fel nem adom, nincs egyetlen egy elveszett labda, ő belőle lett Rádgéber László, ő belőle lett minden. Ez a pécsi szív. 3, 2, 1. Most van vége, a Mizó Pécsi VSK bajnok. Van egy csapat, amelyik nagyjából 2 hetente megtölti. Nekik fogunk most játszani. Még ezt az egyetlen egy meccset, lányok csak még ezt az egyetlen egy meccset, pécsi lányok, megnyerjük a kupát, a bajnokságot. Ezért voltunk mi valójában egy nagy széria, mert 2 bronzon kívül ez mind bajnoki döntő volt, és a bajnoki döntők általában meg is lettek nyerve. Itt ebbe a csarnokban mi a 95%-át a mérkőzéseknek megnyertük. Itt volt a B közép. Én mindig azt élveztem ebből a csarnokban, amikor megnyerjük a bajnoki címet, és kiürül, és akkor így visszajöttem, és akkor itt ültem, és itt szerettem ülni, akár órákat is. Meg edzés előtt, amikor néztem a kis arany platina lapocskákat, mert így jelöltük akkor a bérleteseket. 2000 bérletes volt. Ez megismételhetetlen. Ez maradt meg mindig bennem, hogy edzés, és akkor így nézzem, és az egy ilyen jó érzéssel töltött el. Ez volt a kulcs. Ennek a kosárlabda kultúrának az egyik alapvető dolgot kiszolgálni a nézőket. Üdvözlöm az összurkolónkat, Pécset, és ígérem, hogy éjfélkor a Széchenyi téren vagyunk. Hajrá, Vasút! Az utolsó edzésre sem emlékszem, azért, mert mondom, azt nem szerettem volna, hogy az utolsó edzés legyen. Sok idő elmúlt, én 2008-ban voltam itt utoljára edző. Azért ez most már 12 éve. És mi történik? Az ember bajnok, és elmúlik ez az idő. Minden csoda 3 napig tart. Az autóm otthonról maga is ide talált volna a Lauber Dezső sportcsarnokban. Most megyünk az akadémiára. Mint egy UFO. Ez ide leszállt. Jó napot, jó napot. Jó, legalább látom, hogy néz ki. A szél, ugye? Jó napot, jó napot. Reggel 8-tól este 10-ig itt szoktam lenni, ezért hagytam fel a professzionális sportot. Ez az irodám, Skybox lehet. Innen látjuk, ott
hogy edzenek a fiúk, hogy mindig tudják, hogy árgus szemekkel. Nagy öröm, hogy a dobozokból kivehettem a díjakat, amiket szereztem, az érmeket. Hát ezek az aranyérmek, meg az értékesek, a többi az itt van a rakáson, az nem biztos, hogy elfért volna. Hát így nézem őket, és akkor úgy eszembe jut, hogy a francban nyerhetne. Tehát valójában úgy nem is tudom, hogy történt meg ez az egész, hogy vannak. Melyikre vagyok nagyon büszke? Ez az Euroliga aranyérem, meg a 2 szuperkupa. Ezek mind aranyérmek. 10, 20, 23, és van 2 bronzérem, ez a pécsi Final Four, ez pedig a messinai. Erre a Messinára úgy nagyon bennem van. És ez az első bajnokságon Jugoszláviában, ez röpített be a kosárlabda világába. Itt van a 9 magyar bajnoki, és a 10. az török. Tehát így jó, ez a török azért zavar egy kicsit, mert valójában a 9 az úgy jobb lett volna, ha annyi marad. Ez ugye 10-szeres, jól hangzik. Ha 9 maradt volna, akkor úgy azért vonzott volna valami, hogy még egyszer levigyek a kis hozzá, az úgy jobb lenne nekem. Ugyanez van a kupákkal. Én azt gondolom, hogy én egy szenvedés ember vagyok. Tehát enélkül nincs sport, nincs élsport, nincs kosárlabda, nincs semmi. 20 évesen és 50 évesen ugyanaz a szenvedély megvan. Nem szoktam hátrafelé nézni. Nem, ez egy nagyon fontos dolog, hogy ne nézzen az ember hátrafelé, mert akkor elkényelmesedik, és valójában nosztalgikus lesz, és elszomorodik. Kreatív vagyok, szenvedés vagyok, és boldog. Az egészséges életmódot abban látom, hogy az antioxidánsokat lehet keverni az antidepresszánsokkal, úgyhogy ezek ilyen 5 éves füvek, csoda történik a szervezetünkben. Ez az agyereket is megtisztítja. Ez eljut az agyerekig. Szuper. Van egy kosár, egy kalap, amelyikbe annyit szabad kivenni, amennyit beletesz. És ennek az egyensúlyát nem tudtuk megtartani. Nagyon szépen köszönöm. Ha 6000-en kiabálják a nevedet, vagy a nemzeti sportban jót vagy rosszat írnak rólad, akkor beleéled magad, hogy te az vagy, amit leírnak rólad. És valójában erre kell rájönni, hogy nem kell, hogy sokan szeressenek. Valójában Rácz László nem az, aki transzparens volt. Én mindig kínáltam valamit a nyilvánosságnak, hogy ne a nyilvánosság keressen. Egy dologra van szükségem, hogy megint ott legyek, ahol a legerősebb vagyok. A pályán. És a siker az csak eredmény volt, nem cél. Meg mi a siker? Rácz László azt mondta, hogy nem jön ki szívesen, mert hát itt nagyon sok mindent kap a Pécs, amit nem érdemelt meg. Személy szerint ő is. Laci, akkor csak egy mondat, hogy még aránylag normális ember valaki, ennyi dolog, ami történt. Maga azok az értékek, amiket képviseltünk, nagyobb siker, mint maga az eredmények. Így, és rögtön. Ráragad a jó védő. Az akadémia az, ami a falakon belül történik. Ha változtatni akarunk, az első dolog, amit meg kell változtatni, az a gondolkozás. Át kell ütni a hálón. Na így, hopp. Itt dőlnek el a dolgok. Itt van a flow. Bírni kell bírni, ez az élsport. Erre fel kell készíteni a játékost. És akkor mész. És akkor itt jön a regeneráció. Fel kell készíteni a sportolót, hogy az vigye addig, ameddig csak lehet. Azt gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos megszökni a középszerűségtől, mert ezek a gyerekek vissza fognak jönni, és ők fogják valójában fölépíteni a kosárlabda kultúrát. Be is fogom bizonyítani, hogy ez egy jó helyen van. Hagyományokat ápolni kell, emlékezni kell, erre a kultúrára egy új kultúrát építeni. Keresünk tehetséges gyerekeket, akiket itt nem akármilyen szinten el tudunk helyezni, tudunk embert és játékost csinálni belőlük. Hopp, ez is beesett. Egy jó edző, szigorú, de igazságos.
Megkapja a labdát, erre és boldog. Kiváló technika, senki nem használja. És akkor a lábodba, Létem, leütés nélkül, hopp! A nagy edző és a jó edzők között hajszárnyi dolgok döntenek. Ezt ha levisszük 42-re, és még egy labdát bedobsz, akkor jól lesz. Bravo. Tudom, most fáradt vagy. De én nem kívánom senkinek, hogy professzionális sportban legyen edző. Az egy két végről égetett gyertya. Üdvözlöm őket, és fejezzék be az én Gilingalang, szól a harang! Köszönjük szépen Árgéver László győzelem utáni speciális hangvételű nyilatkozatát látták. Itt vannak azok a sablonok, hogy a tehetség 10%, a munka 90%, nem tudom, minden nap. Én azt mondtam, félig viccesen, de erről, hogy vetünk minden labdáért. És akkor az életben is boldog lesz. Tehát aki megtanul vetődni minden labdáért, az boldogulni fog akárhol, kosárlabdapályán kívül is.